Lehet, hogy egy kis főzővizet fogok legközelebb hozzá turmixolni neki. Testvéreim adakozásra elkészített alkalommal most is adakozzunk jókedvűen, tudva, hogy a jókedvű adakozót szerető az Úr. Jelentem, hogy az adományainkkal a kollégium egykori partituráiként működött, jelenleg Kárpát... Nagyon szépen eszel, nem is köpött ki egyáltalán. A híp jobb volt, vagy az anya elvállította alma a finomabb? Nagyon ügyes vagy. Finom párolt alma, igaz? Nagyra nyitjuk. Úgy. Ügyes a füli. Ügyes. Nagyon ügyes. Nagyon ügyes, igen. Fincsi, igaz? Finom alma. Jóni. Szerintem neked mindent le lehet majd nyomni a torkodon. Mami azt mondta, hogy anya még a salátafőzeléket is megette. Mekkorára nyitja a száját? Kicsit kifújtad a kezedre? Mekkorára tudod kinyitni? Ügyes füli. Hát nagyon ügyes vagy, Fincsi. Ez jó ez az alma, igaz? És ma ettük hippet, eszünk párolt almát, holnap meg nyerset hippet, eszünk. meg hoppot. Ha mi? Ha? Ahogy. Nagyon ügyes.